Sziasztok, Zoli vagyok, és a mai napon a Szent László hasadékát fogjuk meghódítani. Gyertek velem, és nézzük meg! Az előző érdekes helyek során Mátra Verebé Szentkutat mutattam be, és amíg itt jártam, természetesen több érdekességet is próbáltam nektek felvenni, tehát ez ugyanazon a napon készült, és erről majd készül egy összefoglaló videó is a későbbiekben, de nézzük is meg először ezt a Szent László hasadékot, ahonnan is a Szent László forrás ered, és maga a Szent László ugratása legendát is eredeztetik. Elvileg ez volt az a helyszín, ahol Szent László egy nagy ugrással sikerült megmenekülnie az üldöző körbevett seregek elől, és még egy szent kút is eredt itt, ami sok csodát tett az emberekkel, látást, hallást, gyógyított beszédkészséget fejlesztett ki, és még sorolhatnám. Az első része a kék barlang jelzésen halad, ez egy kicsit izgalmas, itt kerülgetni kell a felgyülemlett vizet, de ne aggódjatok, azért olyan túl sok víz nem található meg ebben a kis hasadékban. Nézzük is meg pontosabban, hogy merre is vagyunk. Ugye Szentkút településről, magáról a Szentkúti forrástól indulunk, és ez a kék szaggatott vonal melletti kis kék vonal jelzi maga ezt a Szent László hasadékot, és amit látjátok, az a szekérút, vagy ilyen erdészeti műút az, amin elvileg lehet haladni, de magában mi a szurdokban megyünk, ahol ez a szaggatott kék vonal van, tehát a patak mederben haladunk, és egészen majdnem a végig elmegyünk, ahonnan pedig az erdészeti műút már visszavezet minket Mátra Verebé Szentkút irányába. A jelzés ott a barlanglakások felé visz, de mi még tovább próbálkozunk itt a hasadékon belül, jó? Fent egyébként található még egy gerincút is, és amint látjátok, a hasadék azért ezen része sem annyira vészes. Kellemes mély. Viszonylag csapadékos volt az elmúlt időszak, de azért ez már egy elég száraz. Valóban a csapadék ellenére egy igazán száraz patakmederben vagy hasadékban haladunk, ami egyébként különböző mélységű, ahogy mindig megyünk, folyamatosan változik, hol egy kicsit jobban, hol kicsit kevésbé mélyed. Összességében azt kell mondanom, hogy nagyobb akadálya nincsen annak, hogy ezt a hasadékot végig tud sétálni. Egy-két kő egyszer-kétszer kellett úgymond ügyeskedni, de összességében ez egy viszonylag könnyen járható hasadék, amit viszont érdemes megjegyezni, hogy azért a szurdokból vagy hasadékból való kimászás azért eléggé trükkös lehet, hiszen vagy azt csinálod, hogy visszafordulsz és visszamész onnan, ahonnan jössz, vagy ha végigmész, akkor onnan azért valószínűleg ki kell mászni, hiába majd fog egy picit lecsökkenni ennek a meredeksége, illetve a harmadik választásod az az, hogy akkor érdemes ebből a szurdokból vagy patakmederből kijönni, amikor egy picit lecsökken ennek a meredeksége. Én is egy ilyen opciót választottam a videó végén, ezt nem vettem külön fel, hogy én hol mentem ki ebből a patakmederből. We'll be right back.
sziasztok, ez volt a Szent László hasadék. Jól láthattátok, hogy még azért a patakmedvéből volt még hova tovább menni. Én olyan 500 méterrel előtt kimásztam, és feljöttem a szekér útra, ahonnan egyébként rá lehet látni erre a völgyre. Így szabad szemmel megpróbálom még itt a végén kamerával megmutatni nektek. Iratkozz fel, hogyha tetszett, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!